Zoli király. Hol vagyok én? Nem tudom, hol vagyok én? És hol van a haragatya? És hol van szívatja? Magán kívül. Ez eredetileg sztereó. Voga processzor saját zenéje. Nem tud semmit róla. Gitározzál, ne vitatkozz. Én mondom ti nézek, miért mondanám másnak? Hős tettei után, áskálódók ásnak. Hős vagy királyunk, kettőnk alatt vágtat, kettőnk alatt vágtat. Miért mondanám másnak? Én mondom ti nézek, miért mondanám másnak? Hős vagy királyunk, kettőnk alatt vágtat, kettőnk alatt vágtat. A vállán ország gondja, az egész ország gondja, egy csöppet sem nyomasztja. Hol vannak a népi táncosok? Azt mondták, jönnek? Késnek a népi táncosok. Na most mit énekelsz? Hős vagy királyunk, nagyon szép zsarnok az asszony, nagyon vidám zsarnok. Azért? Egy kacagó a karnok, egy kacagó a karnok, egy kacagó az ember, egy kacagó az ember, mégis igaz ember. Igen. Ezek fuvolások, ezek a lányok? Vagy szivolások? Hogy de szépek, kedves népem, csak nekem nyomatják itt. Jaj, Istenem, ennyi tüdő egy levegőben. Nem, ennyi levegő egy tüdőben. Hű, de jó! Hős vagy királyunk, kettőnk alatt nyomja. Nyomom, a kettő. Kettőnk alatt nyomja, mert nyomasztja a gondja. Ja, azért. Nyomasztja a gondja, de ő tovább nyomja, és ha már kinyomta, megszűnik a gondja. Tiszteld a királyot, örömmel tiszteljed, örömmel tiszteljed, gyermekeid neveljed, gyermekeid neveljed, örök tiszteletre, örök tiszteletre, a Lali király szeretetre. Ilyen ez a nép, ha táncol. Sánta vagy csak táncol? Milyen? Tiszteld Lali királyot, örömmel tiszteljed, örömmel tiszteljed, gyermekeid neveljed, gyermekeid neveljed, örök tiszteletre, örök tiszteletre, a Lali király szeretetre. Éljen jó Lali király! Nem hallom. Éljen jó Lali király! Nem hallom. Éljen jó Lali király! Még mindig nem hallom. Éljen jó Lali királyunk! Éljek. Éljen jó Lali királyunk! Éljek. Éljen jó Lali király! Gitárszóló lesz? Mondjál csúnyákat maga. Hol a taps? Hangosabban szóltok, mint ez a 4 láda. Nagyon jó. Ho-ho, gitár is van. Annak is kéne hang. Mutasd maga, hogy szól a gitárod. Ez így van, ezt így játsszák. Megáll az agyam.
a gitár, és mégse szól a gitár. Ez az híres néma gitárszóló. Ó. Kedves népem, kedves hallgatóink, Gyulán vagyunk, zsúfolásig telt sátorban, őrjöngő tömeg előtt. Nem őrjöngő foga előtt, őrjöngő tömeg előtt. És akár hiszitek, akár nem, van nekem egy digitális hoppmesterem, aki néha megszólal. Például azt mondja... Hajrá, Gyula! Hajrá, Gyulákok! Yeah! Gyulaiak ünneplik magukat, és nem véletlen. Viszont itt egy igazi élő hoppmester. Hoppmester, mit hoztál? Egy köszöntőt, felséges királyom, neked. Jöhet, olyan hiú vagyok. Felséges királyom, életem, halálom, ezt az audenciát Gyulának kezedbe ajánlom. Mert ide jöttek sokan, az karneváli népek, nézd le a tömegre, ugye milyen szépek. Igen, lenézem. Mindenki azt várja, hogy elibéd álljon, kérdésére választ majd mindenki találjon. Segítőid itt vannak, Szíve és Haragatya, egyiktől könnyű, a másiktól nehéz lesz a gatya. Félre a gatyával a sláger nagyon sirály, uralkodónk te vagy, ó, nemes Lali király. Igen. A hoppmester is ember, jó lenni veletek, büszke leszek arra, ha bocskorod lehetek. Kezdődjék a meghallgatás, tessék idejönni, az első kérdést a királynak szépen odalökni. Kérdezz, mit értesz, mondd el a kritikát, csak hagyjuk a fenébe végre a politikát. Hey. Jó. Köszönjük szépen. Köszönjük, hoppmester, és a kedves hallgatóknak is elmondom, hogy az itt álló, ülő, tapsoló és melegedő embereknek a zsebében valahol ott szunnyad. Mi szunnyadhat valakinek a zsebében? Lóvé. Pénz! Mobiltelefon. És az én kémeim ott járnak közöttük, és akinek megszólal a mobiltelefonja, azt elvesszük, és mi majd átvesszük a hatalmat. És itt egy Lali arany, direkt ebből az alkalomból ebben a Lali zacskóban. A Lali zacskójában van az arany. Csak lefordítottam. Szivattyom a humoránál van. Ne rázzad, figyelj. Tényleg csak egy van. Egy darab Lali arany van benne, mert ez annyit ér, mint az zacskó. Tehát, hogyha kiesik az arany az zacskóból, vehetsz egy másik zacskót, de hogyha nincs aranyad az zacskóért, kaphatsz egy aranyat. Értitek? Igen. Én most eldobom ezt. Ajaj, ajaj. Téged... Várjál, abban mindig vagy, múltkor a mikrofon dobtad el, uram, királyom. Nem? Eldobott ezt? Eldobom én, persze. Haragatja, neki áll, kicsit hátrat fordul. Kettő. Várjál, kilopta az aranyat. Dehogy így. Dehogy nem, ott csillog a kezedben, látlak. Látlak az ember. Most megpörgetni a feje fölött, de nem lát el addig. Sajnos Haragatyának már elfogyott a látása. Ezt szaglással pótolja, meglendíti, és most a tömeg, a várakozó tömeg szeme láttára a Haragatya kidobja. Hoppá. Egy őszhajú embert agyonvertél vele, nem baj, mögötte az özvegy nagyon örül az aranynak. Megpróbáltam fogon dobni. Jó van. Fogához vertem a garast. Igen? Igen. Én meg most vogához verem a garast. Yeah. Tessék, kidobhatsz még egyet, mert ez jó sikerült. Most Jó. már arra a szélre is dobjál, ahol iszták a forraltból. Jobbra vagy balra? Balra, ahol a forralból iszták. Kijárat felé. Kijárat felé. Odáig eldobom, figyelj, ott egy jót. Ezt figyelj. Kettő. Három. Hoppá. Azt a gyereket újra kell csinálni. Szegény fafejű gyere. Nem baj, Még mindig nem érted? nem érti a digitális hoppmesterünk. Kedves népem, lovaggá is ütök ma itt valakit. Gondolkozzatok el, hogy kit szeretnétek, hogy én lovaggá üssek. Téged már egyből? Ahhoz van a labárdom, Isten nagy Szivatja, darab. hozd a baseball ütőt, légy szíves. Baseball ütőt! A lovagláütéshez én ott csináltatok egy oklevelet is, tehát ennek bizonysága is lészen. Most azonban egy kicsit zenélünk, hogy össze tudjátok gyűjteni a kéréseket, ötleteket, hogy mi aztán teljesítessük azt. Lali király! 1, 2, Tiki-dam! Lali király! Lali király! Lali király! Kedves népem, Gyulán vagyunk, a reneszánsz, az első reneszánsz fesztiválon. Itt egy hatalmas tömeg. Fáztok?
Hátul valaki azt mondta, hogy igen. Akkor most csak egyedül mondja, fázol? Nem fázik itt senki, hiszen meleg lábbal tapossák egymást. Viszont itt van a hoppmester, aki szeretne valamit mondani. Mondja? Mondja, ha odaadod a mikrofont, mondja. És itt van az első meghallgatásra váró báró Haruken János György. És a következőt mondhatom hozzá. Jóságos királyom, s atyák itt ti ketten, a gyulai polgár is az adótól retten. Mennyi lesz a tized, s mennyi lesz a vám? Erre kerest választ, ki eléd járulmán, mielőtt választatsz. Ím egy jelentkező báró Haruken, az régi kereskedő. Ő járul most eléd, a 9-edet hozza, kérését meg véled szépen majd megossza. Azt hittem a Toldi estéje lesz. Jaj, gyere! Ajj. Jó, most tessék! Felséges királyom, 9-ed a jussod, adj belőle másnak is, hogy mindenkinek jusson. Tiszta rím. Kérésem csak annyi, tudóst, dejákot és pornépet illessen szüret, a Bálint nap jövőre legyen Gyulán munka és tanítási szünet. Jó! Köszönjük szépen az ajándékot, és gyere ide hozzám, mert feltennék néhány kérdést. Na most te kit képviselsz itt Gyulán? Tegye fel a kezét, illetve ki mondja a saját nevét az, akit ő képvisel. 1, 2, 3. Bélát képviselem. Én Németvárost képviselem, én telepítettem ide 1724-ben, tehát 280 éve a németeket Gyulára. Jól tartod magad. És ki ez a rezzenistelen arcú fiatalember itten, aki lehet, hogy lány? Vannak alatvalóim, segítőim, a királyi kamara ugye így működik, és hoztunk neked németvárosi forradból. A kóstoló! Kóstoló! Egy kicsit megküld, de legalább nem lesz meleged tőle annyira. Ne, a királyét kell megkóstolni, nehogy valami baj. Gyula város egészségére! Ez belenyom. Hú, ez édes. Így jár király. Ne, köszi. Én tömény. Na most akkor komolyan gondolod-e, hogy esetleg, ugye mivel én király vagyok, hozzám tartozik az egész ország, Valentin nap csak Gyulán legyen munkaszüneti nap? Igen! Királyom, ha máshol is kérik, legyen máshol is, de Gyulán mindenképpen. Szóval te úgy gondoltad, hogy ez legyen egy ilyen helyi ünnep? Igen, ez már az, szerintem tegnap óta látjuk, hogy az, és bízunk benne, hogy jövőre még nagyobb lesz. Értem. Tehát ezzel a problémával kapcsolatban azt hiszem először meghallgatjuk Haragatya véleményét. Ja, kérem szépen! Hát szombatra esik ez a nap, gondolom. Jövő évben is szombatra esik, tehát ezzel te nem nyertél semmit. Az ajándékokat elnézd meg, ez egy egyszerű vesztegetés, egy adócsalás, egy adócsökkentésért könyörgés. Ha már vesztegetsz, barátom, talán a lóvét is tedd mellé. Mert nem látom, hol van ez a... Ott van az alján, csak meg kell enni a csokoládét előtte. Bolond vagy, Rog. Én hülye. Beszóltad a közönség közé. Te őrült te. Dobjátok vissza! Rohadt életbe! Nem a tojásba! A lóvé? Nem vagyok normális. Eldobta az aranygyullát. Atya úristen, Jézus Istenem. Hát nem ez... tudtam. Jó. Visszavonom, uram királyom. Oké, Haragatya ezt mondta, de Szívatya, ha elmondja, hogy miért örüljünk mi ennek a helyi ötletnek. Ez egy nagyon szép helyi ötlet, meg kell mondanom. Nem kell munkanapot, szüneti napot csinálni belőle. Jaj, de látod, itt van. Ezek az jutott eszembe, hogy Valentin napon ezek szállnak úgy helyre, befutóra. Minden nap kéne Valentin nap, és minden nap javaslom, hogy Gyulán munkaszünet legyen, hiszen azt mondták itt a városból, hogy ezt már évek óta tartjátok. Igen, és a mai napon különösen a szeretet jellegébe töljen el a hátralevő idő. Igen, hát... Akkor én azt hiszem, átveszem a szót, és elmondom az én végső döntésemet. Kedves népem, országosan is a helyszínen. Ezzel a gyulai borral, mert gyulai igaz, a kezemben azt kell, hogy mondjam, Haragatya és Szívatya tanácsait is figyelembe véve, de teljesen kihagyva, hogy mától kezdve királyi hatalmamnál fogva elrendelem, hogy Valentin nap Gyulán munkaszüneti nap legyen. És az én digitális hoppmesterem még mond valamit. Lali király most elenged téged.
3 ember adta ezt a hangot Gyulán. 3. Kedves népem, most átadom nektek a gyulai polgárok hangját. Akartok valamit mondani, gyulai polgárok? A hölgyek is vannak, mondja. Sarkadiak, ja igen. Akartok valamit mondani egyáltalán, polgárok? Jó, akkor meséljetek. Mindenki mondja el gyorsan a sztoriát, 3 és... Ez azt szokták, hogy mutatkozzunk be egymásnak. Most! Tehát jó. ez kész. Hoppmester akar valamit mondani. Hoppá! Felséges királyom, életem, halálom. Egy nőszemély közelettét látom. Az jöhet. Városunk első asszonya, dr. Perjési Klára polgármester asszony szeretne neked átnyújtani valamit. Lehet, hogy a kulcs. Nyújtani valamit, vagy átnyújtani valamit? Polgárok tombolnak! Klára asszony. Kedves Lali király, életem, halálom, kezedbe ajánlom Gyula város kulcsát Bálint napon, az első gyulai reneszánsz karneválon. Fogad szeretettel! Éljen Klára asszony. A király átvette a kulcsot. Én csak csodálom ezt a gyönyörű kulcsot, ki hozza a kaput. Az a helyén várja Lali király. Tehát megyek, merre nyílik befele, nehogy aztán letörjem. Vagy kifele, vagy befele, akkor derül ki, ha bemegy rajta, kedves király. Védelmi szempontból hogy jó egy kaput nyitni, befele vagy kifele? Amerre nyílik leginkább. Ja, amerikaiak ezért találták fel a lengőajtót. De kié ez itt a korona, nagyon ismerős nekem, csak nem a Mátyás fiájé. De bizony, Mátyás király fia, Korvin János birtokolta a gyulai várat sokáig. Rendes volt, jól viselkedett? A levéltári adatok szerint az volt. Azt is hallottam, hogy egy miniszterem járt nálatok, jól viselkedett ő is? Itt volt a Hiller, nem? Hiller István miniszter úr, igen, tegnap ő nyitotta meg ezt az... Én neveztem ki, elloptam az óráját. Igen, nem is tudtam. Nem? Most már tudom. Hozott-e magával pénzt, ahogy megbeszéltük? Hát azt nem kértünk most tőle pénzt. Nem mindig kér az ember, nem mindig kér pénzt. Akarunk-e a miniszteremtől egy kis pénzt szerezni? Én azt hiszem, hogy ez semmi akadálya, hiszen én telefonon bármikor elérem. Halló, miniszterem! Fenség, végre, hogy beszélhetünk. Régen láttam. Én is régen láttalak, miniszterem. Elég a fizetésed? A fizetésem sose elég. Azért, mert a király még nem eléggé bőkező. Hát én bőkező voltam, akkor menet közben kilopták a zsákot. Múltkor is elvetted az órámat, fenség. Igen, de azért vettem el az órádat, mert pénzt kértél érte. Pénzt nem kaptam érte, sőt vehettem egy új órát. El kell, hogy áruljam az itteni közönségnek, hogy te ehhez az órádhoz valami átok tapad, és azért gondoltam, hogy majd tovább ajándékozom. Remélem már sikerült, ezzel az új órámmal jól meg vagyok, azóta szerencsével jobban van részem. És mondja csak, miniszterem, itt jól elláttak-e téged Klára asszonyék tejjel, vajjal? Hát nem csak tejjel, vajjal, hanem mindenféle szépséggel, még a hóhérnak is bemutattak, fenség, úgyhogy kezet fogtam fenséget hóhérával. Ez azért rendben levő dolog. A helyi hó, és hány kezed maradt? Én nekem megmaradt, mert csak az egyiket adtam, szerencsére megvan még a másik is. Akkor nem elég ügyes a hóhér, leváltjuk. Na most van-e tervedben az általam rád bízott pénzből egy kisebb összeget még az itteni eseményekre átutalni? Fenségem, abból a pénzből, amit te visszál rám, abból szinte az egészet odaadhatom. Ebből persze Gyulaváros nem lesz túlságosan gazdag. Hát, Lali királynak méltó ajándékot. A digitális hoppmesterem, remélem nem értetted, csúnyát mondott. Hát jó van, miniszterem, dolgozzál tovább, én eddig elégedett vagyok veled, és azt hiszem, hogyha így hajtasz, előléptetlek, jó? Fenség, mindent megteszek ezért. Remélem, hogy nem elég hidegben, hanem jó körülmények között viselteti magát fenséget. További jó egészséget és jó szórakozást ezen a remek első gyulai reneszánsz fesztiválon. Kitűnő a polgárság, remek a polgárság vezető asszonya, úgyhogy légy velük megelégedve.
Köszönöm, miniszterem, pihenjél, hogy tudjál hétfőn jobban dolgozni. Köszönöm, felség, minden jót. Minden jót neked. Klára asszony, elégedettek vagyunk? Nem várt siker ez a reneszánsz karnevál, remélem nem csak én érzem így, hanem minden jelenlévő és minden gyulai. Ezek a polgárok itt megfelelnek, vagy lecseréljem őket? Isten ments! Ezek a kedvenceid. Na. Köszönöm szépen, és tovább uralkodunk. Emberek, hozzátok a kaput. Emberek, hozzátok a kaput, én most nem akarok addig elmenni. Hamarosan visszajövünk, most pihenünk egyet, mert jelentkezett valaki, akinek a mennyasszonyát rá kell beszélnem, hogy menjen hozzá feleségül. Hülyeség? Na akkor küld a feleségedet. Zene. Lala király! Lala király! Lala király! Lala király! Lala király! Lala király! Kedves népem, országosan és itt Budán, nem, hol vagyunk? Gyulán! De hülye vagy. Vagyok. Hol vagyunk? Hát ott szoktam meg, most mi baj van? Tudom, persze. Gyula egy nagyon jó hely, és most valaki telefonál. Hajrá, Gyula! Hajrá, gyulákok! Halló, te ki vagy? Itt vagyok. Kedves Lali király, a segítségedet szeretném kérni. Innen Gyuláról Debrecenbe -10 évet szeretnénk küldeni az édesanyámnak születésnapja alkalmából. Meg akarod fiatalítani anyádat? Így van, szeretném megfilamítani. Balajti Máriának hívják. Hú, minden egyes szabad puskalövés az én agyamba, de várjál. Balajk Mária? Balajti Mária Józsának -10 évet szeretnénk neki küldeni. Te várjál, nem úgy van ám, hogy ezt megrendeljük, mint a postán, aztán megy a -10 év. Ez a problémám, ehhez kéne a segítséget. Ezt mi meg tudjuk oldani, csak indokolnod kell. Miért szereted te anyádat? Hát, hogy miért is szeretem anyámat, most mert elnevelt minket. Na de hát azért nem vagy te annyira jól nevelve, amint én hallgatlak. Nagyon jól vagyok nevelve. Te jó? Tehát azt mondod, hogy anyád, anyukád. Az anyád majd később jön. Hogy kedves. Anyukád hány évet kapott, hogy -10 akarsz neki, ha? Sajnos ezt nem mondhatom meg. Ja, hogy? Egy hölgyről van szó. Egy hölgyről van szó, akkor nem mondjuk. Na most várjál, te hány éves vagy? Kiszámoljuk mi azt. Anya 10, 20, 22, 28, anyukád 10 éves korában szültél, 38, nem. Éppen 35 múlt. Épp 35 múlt. Hát elég korai szerelem volt az azért. És akkor 25 lenne az anyő, meg 28, és akkor elverni a húgát. Azt akarod, hogy a nővéred legyen anyád, anyukád? Hát nehogy éppen nem a nővérem, de legalább -10 évvel fiatalabb. Na jó, figyelj, de itt vannak az én tanácsadóim, ismerjük a problémádat. Akkor haraghatja, megmondja, hogy én nem tudom, mit mond meg. Megmondom, hogy miért nem lenne jobb, ha anyád -10 évvel fiatalabb lenne. Vagyis hát, hogyha 10 fiatalabb lenne. Egyébként -10 évvel fiatalabb az öregebb 10 évvel. Igen. Tehát fiatalabb 10 évvel az azért nem jó, figyelj ide, mert akkor annyit sem hinnél el anyádnak, és annyit sem fogadnál el tőle, mint eddig. Mert hát egy fiatal, hugotszerű nőtől mit fogadnál el? Semmit az ég adta a világon. Húsleves sem? Hát azt meg hogy főzne anyád? Hogy főzött anyád 10 évvel ezelőtt? Rosszul, na látod. Rajta tanult meg főzni. Most ezt még egyszer átélhetnéd. Átélhetnéd még egyszer azt, hogy apádat, mit tudom én, ugye betántorgatja a kis szobába, pótrészegen, és egy csomó olyan dolgot, amit anyád kapná meg a gyermekbetegségeidet. Az még rosszabb. Bárányhimlőt? Bármit. Oké, egyelőre anyádat nem tudjuk megfiatalítani, de bárányhimlőt küldünk. Igen. Küldjünk bárányhimlőt? Fiatalítás a problémám. Jó, oké. Haragatja elmondta, amit kellett. Jaj, lejtettem, itt a mennyasszony itt ült. Szívatja elmondja, hogy miért kell megérteni szeretettel a te kérésedet. Na, tehát nem kell fiatalítani. Pont jó, ahogy van. Így végig tudja követni a disznóságaidat. Szerintem azért szeretnéd, hogy fiatalabb legyen, hogy te legyél az idősebb, ő legyen a fiatalabb, mint amit jól lát a haragatja, és ezért nem tudja elmondani, hogy milyen átok rossz gyerek vagy. Nem tud tovább nevelni, és ebből az állapotból visszafejlődnél. Szerintem rossz az elképzelés, az édesanyádnak ebben a korban kell maradni, és folyamatosan nevelni kell, hogy ne legyen egy ilyen megáltalkodott, rossz, büdös kölke. Oké, összefoglalom.
Figyelj ide! Figyelek. Leteheted a telefont és jöhetsz a színpad felé, mert még lovaglá ütlek, mert te szereted anyádat. Nyugodtan indulj el, tedd le, és addig elmondom még, hogy mit ítélkezem én anyukáddal kapcsolatban. Először is a te anyukád megérdemli, hogy fiatalabb legyen, ezért én Ali királyi kincstárból felajánlok egy darab zacskós lali aranyat, hogy szilikon mellett vásárolj anyukádnak. Gyere fel ide a színpadra, tapsoljátok meg ezt az anyaszerető embert. Anyaszerető. Köszönöm szépen. Te ki vagy? Balajki András. András, figyelj, de itt a gyulai emlékként a lali arany, és most ezennel ünnepélyesen, ezzel az alabárdal, nagyon remegő kézzel megpróbállak lovaggá ütni, úgyhogy közben ne sértsen meg se a haragatyát, se a szívatyát. Lépj egy kicsit hátrább, mert nem foglak eltalálni. Jó. Lali király most lovaggá üt. Nem tudom, anyukát szeretette volna ikreket, mert most hosszában, igen, azaz, ez az, igen. A király koncepciót váltott. Figyelj, amíg még érted, amit mondok. Szóval, amikor végeztem a lovagáütéssel, szedd össze majd a fejedet, és vidd le a színpadra. menj oda az irodámba, ahol kapsz majd egy oklevelet is, jó? Köszönöm szépen, azt teszem. Húny be a szemed, én is azt teszem. Kedves magyarországi népem és kedves jelenlevő nép, ha nem sikerülne, királyom, akkor besegítek. Akkor karóba húzzuk, jó? Ezennel ünnepélyesen ezt az anyaszerető embert én most a nyakán keresztül megkísérlem lovaggá ütni. Ti mondjátok azt, hogy hóruk, jó? Hóruk! Taps, örjöngés. Zene. Lali király! Kedves népem! Egyre csökkenő lelkesedéssel tapsolnak. Igen. Pedig az emberek szeretik a cirkuszt, amikor kivégzek nekik valakit például, ugye? Igen. Például ide kötöztem egy fiatalkorút a szégyenpóznára. Ki vagy te? Én nem tudom. Ja, az látszott rajtad. Van, aki tudja, hogy ki ez a gyerek? Halljuk a neve? Ez Kovács Endre? Jobb, hogyha itt marad ide kötözve? Jobb. De addig sincs baj, igaz? Hoppester, én ugye az előbb beszéltem arról, hogy láttunk egy élőben egy szülést az úton. Kik követték ezt el? Uram, királyom, megmondom neked őszintén, hogy nők voltak azok igazság szerint. Na? Vagy bába az, hogy nem is tudom. Mindegy, most engedd meg, hogy felséges királyom, a számat én most látom. Látom. 2 terhes fehér nép vajúdását látom. Doktor az, vagy nővér, ez lehetséges, máma? Járuljon elébed egy középkori bába. Na nézzük. Óriási sikere van a bábának. Jön föl a bába, most hallotta először. Lépcső, csúszás. Tudtam! Beszélni nem tud, így leírta nekem, hogy mit szeretne mondani. Köszöntelek, uram, a bábák nevébe, 2 vajúdás kellős közepébe. Felséges királyom, kérdésem csak az csupán, miért van kevés gyerek idelen most Gyulán? Tehát ezt akarod kérdezni, bólincs a hallgatóknak. Kedves hallgatóink, hatalmas bólint. Tud-e valaki közületek beszélni? Elmondanánk a hallgatóknak, hogy kik érkeztek. Jó, rendben. Haragudj, te mit látsz? Én azt látom, hogy fiatalember áll itt, szorongatja a gyermekét, és azt mondtad, hogy ezt ő maga szülte. Ez egy teddybear. És megmondtam, nézd meg, ez egy barna maci. Akárhogy is nézem. Nézzétek meg, nem hazudtam. Nem lyukas a kosár, amiről beszélek. És a szaga se semmi. Tiszta anyja.
Jaj, itt van egy másik, egy alvó kisdet, gyere előbbre. Ó. Na, ez meg hogy fogant? Elég furcsán. Na, mesélj. A gyereknek ez igen festett szőke haja van. Igen. Ez albinó. És albinó. Ilyet a már a kutyám nevét szokott. is tudjuk, albinó. Kutyám is kifehéredik mindig, miután kiesik. Mi a gond ezzel? Ezzel semmi, ez a kis Lalikát próbálja ábrázolni. Ja, értem, te tulajdonképpen megpróbáltál példát mutatni a gyulai nőknek, hogy szüljenek. Pontosan. Értem, és itt van még egy gyerek, aki ha lehet az előbbinél egy kicsit... Ez már igazi barna maci. Ez már döfi. Ez már barna maci. Igen, hát barna maci. És azért szülted, hogy te is példát mutassál. Igen. A kedves hallgatóknak elmondanám, hogy a 3 fiatalember ivarérett korban van, tehát teljesen hiteles, hogy ők szültek. Na most a ti problémátokkal kellene foglalkozni, ami tulajdonképpen Gyula problémája, igaz? Igen. Nektek hiányoznak-e a kisgyerekek Gyulán? Persze, nagyon. Igen, nagyon. Igen, nagyon. Miért? Tehát csak megbotlanátok benne. Kevesen vagyunk. Ja, hogy is. te sokan akarsz lenni? Nézd meg, hát nézd meg milyen gyerek, fordulj, nézd oda a szégyenoszlopra. Hát ilyen ronda gyerekek lennének, hogyha hagynánk. Nézd meg. Megneveljük. Ilyet akarsz? Nem. Szeretem. De ez hangosan szenved. Oké, figyeljetek ide, Haragatya most elmondja, hogy mit mondasz el? Nem tudom. Én elmondom. Majd amit a Haragat elmond, utána. Oké, tessék Haragatya, mondd meg, hogy... Elérkezett az idő, hogy a végre a férfiak is szülhessenek. Végre a férfiak vegyék fel a szüléshez járó pénzt. Végre a férfiak fekütessenek be felkötözött ággyal. Megmutatva mindenüket, az összes részt, és végre eljött az idő, hogy a férfiaknak legyen gátrepedése, és bevarják neki, ami kirepett. Ha összeszedett dolgokat, ugye, amik onnan kiesnek. Igen, és van végre, valami? Van. És végre eljött az idő, hogy a nők végre csak a szexszel foglalkozzanak. És azt az összes nőt ide kérem magam. Köszönöm, Haragatya, ez egy nagyon szép kerekbeszéd volt. Szívatya meg elmondja, hogy miért fontos a gyermekáldás. Bármi áron. Királyom, folyamatában kell nézni a dolgot. Férfi testvéreim magukra vállalták a nemzés örömét. Tökéleteset akartak alkotni, ezért magukra vállalják a szülést is. Nem bízzák ezt másra. Mindössze erről van szó. Hát nem kell nekik nő. Nem. Az alkotás örömében ott a nő. És utána magukhoz veszik a szülési jogát. Érted a problémát? Értem, és átveszem a szót, és ítélkezem. Én Lali király. Lali király. Ezt akartam mondani. Azt kívánom Gyula Lépének, hogy bármi módon is, de szaporodjon. Akár osztódással, akár sarjadzással, akár van olyan is, mit sarjad? Persze, bibérzéssel. Akár spórázással, akár vegetatíve, akár önörömszerzés keretén belül. Az a régi ósdi hagyományos. Jézus Isten. Azzal is lehet. És fiúk, ha már ti megszültétek ezeket a gyerekeket, csak gratulálni tudunk, neveljétek őket is örömszülőkké, jó? Most menjetek, bár még előtte adok nektek egy a Lali arany hozzájárulást a gyerekneveléshez. Parancsolj, a gyereket nevezd el rólam, különben hülyének nézik. Elmehettek. Lali király! One, two, tikita! Lali király! Most jön az őrjön be a szarvásba. Lali király! Kedves népem, itt vagyunk Gyulán! A szünetet felhasználtuk arra, hogy egy fiatal embernek megnéztük, hogy mennyi a szájűrtartalma. Igen. Feltöltöttük a gyerek száját csokoládéval, mert sokat beszél. Igen. Látom, tehát már fogad is kiesett. Azt mondja, mindjárt visszaadja, ilyeneket beszél. Most viszont valaki van a vonalban, hát hallgassuk meg, hogy ki van a vonalban. Ki van? Ott csend. Halló. Halló? Halló, telefonáló? Ez sikertelen kísérlet, azt hiszem. Jaj. Hello! Halló?
valahol szerintem a technikai színvonalon drótokat próbálnak összekötni egymással. Ez a forró vonal. Hírnekeim azt mondták, hogy valaki azért jelentkezett, mert ő egy étteremnek egy pincér, aki ott akar hagyni egy éttermet, és új állást keres magának. Te ezt hallod? Én nem hallok most sem. Halló! Halló! Beszél Vincent, kínai étterem, szerbusz király! Kínai étterem? Halkítsuk már le ezt a hülye zenét a háttérben, mert nem halljuk kínai étterem király. Ki vagy te? Beszél Vincent, kínai étterem. A busokba lőjetek bele, mert nagyon kerepelnek a szomszédban. Igen? Kínai étterem? Vincent, kínai étterem. Igen? Nekem, én vagy pincér vagyok, étterem, nekem kell magyar pincér. Magyar pincér kéne neked? Igen. Mit tudjon a magyar pincér? Ezt ismeri számok, mert nekem mindig becsap vendég ad nekem nagy pénzt. Egy büdös szót nem értek abból, amit beszélsz, te értesz engem? Igen, rendesen értem. Hát akkor beszélj úgy, ez hogy a baj a mi is kínai, értsük. akkor látod. Hogy ő ért és úgy csinál, mintha nem értene, vagy én nem értem őt? Te nem értem. Nekem kell magyar pincér. Azt értem, hogy neked kell egy magyar pincér. Miért kell neked magyar pincér? Mert a kínai pincérek nem tudnak számolni? Igen, én beszél magyar lendes, de nem tud magyar szám, csak kínai tudom. A kínai számokat tudod? Igen, tenki, sénüs, hua, meg többi minden szám. De magyar szám nem ismer. Ja, a kínai szám az nem olyan, mint az arab szám? Nem, az kínai szám, nem magyar szám. Én úgy érzem magam, mint amikor otthon elmegyek egy kínai büfébe, kérek valamit, és ő azt ad, amit akar. Még mindig nem értem. Figyelj ide, és akkor én most innen Gyuláról vigyek neked egy magyar pincért? Igen, mert vendég mindig betapni engem, ad nekem nagy pénzt, mondja nem kér vissza, aztán elmegy és szép, soha nem elég. Te itt az emberek néznek rám Gyulán, és nem értenek egy büdös árva szót sem abból, amit te beszélsz. Akkor én is rád nézek, én sem értek egy szót sem. Figyelj ide, és nem tudsz egy olyan embert, aki lefordítja nekünk, amit te beszélsz? Mindjárt kell lesz vendég, szólok neki, pillanat. Ezt ismételd meg, hát ha megfejtjük. Azt mondta, hogy szólok neki. Ja, szólsz? Keresek magyar vendég. Halló? Halló? Halló, tessék? Halló, nem tudom, király beszélek, egy pincér szólt nekem most, hogy itt ülök. Én Lali király vagyok itt Gyuláról, és itt van Gyula népe! Na most ennyien vannak, úgyhogy beszélj, mit akarta tőlünk ez a kínai éttermes ember? Nem tudom igazából, én egy illatos kacsa fölött ülök, meglepett, hogy ide adta nekem a telefont. Nem nagyon értem. Azt hiszem, valami pincér gondjai vannak, ha jól vettem itt, ahogy beszélt. Igen, és azt kérdeztük, hogy miért van pincér gondja? Nem érti a számokat, és azt hiszem mindig becsapják őt. Ja, őt a kínait csapják be? Igen, adnak neki egy pénzt, hogy itt van 200 forint, többi a tiéd, és a száma meg 1000 forint volt. Tehát azt hiszem ez lehet a problémája. Értjük. Tehát őt becsapják, igen. Akkor most ti arra gondoltatok, hogy itt kérjünk egy jelentkezőt, aki elmegy kínai étterembe pincérnek? Azt hiszem, hogy ez lehetett neki a gondja, nem tudom. Megkérdezem. Azt, hogy igen, ezt mondja, hogy azt szeretné. Van itt valaki, aki elmenne kínai étterembe pincérnek? Itt a sátorban? Nagyon nem jelentkezik senki sem. Pedig most szereznénk egy nagyon jó Milyen fizetést adnak? Hát itt azt hiszem, nem tudom, hogy megkérdezem kínai pólóban fizetnek, ha jól látom, meg tornacipőt tudnak adni a munkáért. A kínai micsodába? Kínai pólóban. Ja, pólóba. Na, jó, hát akkor nem, az is viszonyítási alap. Hány póló egy havi bére például? Hát ezt a kartonba számolják, ha jól láttam, nagy kartonokban vannak itt. Karton? Hány karton pólót lehet keresni egy kínai étteremben? Hát 5 kartonnal, jól láttam, de egy kartonban 100 darab van. 100 darab és 5 kartonnal? 500 igen, darab? Hogy áll most a... Nem jó ez. Nem? Minden egyes kartonhoz van egy vámkommandós. Ja, értem, az is jár hozzá. Az is jár hozzá. Tőzsdén most a kínai póló az 1100. Jó, tehát akkor mi most mit csináljunk ezzel a kínai étteremmel? Nem tudom. Zárjuk be.
Nem hiszem, hogy te tudod, melyik magyar pincét tudja megkülönböztetni a kutya eledelt, meg a macska eledelt, amikor kirántja, meg Nem, neki a számokat kell megkülönböztetni, ja, nem a... hát akkor azért kell neki magyar pincér, mert az kerek szemekkel tud nézni arra a lóvér, amire átverták. Hogy neki szerinted a nézőpontja miatt kevesebb pénzt lát? Nem, kikerekíti a szemét, a magyar pincér, ugye egy kínai pincér nem tudja kikerekíteni, és kikerekíti a szemét, és akkor ha valaki kerek szemmel nézne, akkor adsz még neki. Halló! Ha igen. És még miért kell a pincér? Mert jó, számokat látja, még miért? Megérteti magát a vendégekkel? Igen, az étlapot elmagyarázza, mert ugye hát nekem is mindezt a kilapos kacsát kihozták, hát ne tudjátok meg. Igen, ez így szokott zajlani, azt mondja, hogy enni finom, vinni haza, enni itt, zacskóba kicsi rizs, tojás, husi, nem az, a másik, vegyes. És azt se tudom, hogy mit kapok. 870. Ezt ki tudja mondani. Ezt mindig de hibátlanul kimondja. 870-et 500-at ad, akkor azt nem igaz, hogy tévednek a kínai pincérek. Akkor lehet, hogy ez az illető hazadik. Csak saját javára. Akkor ez félre akar minket vezetni, és nem is igazi kínai. És a kínai kacsáról beszél, azt tudod, melyik a minden az a pekingi csacsa. Ja, bocsánat. Kínai kacsa, minden. Pekingi csacsacsa. Vagy kacsacsa. Kacsacsa. Igen. Ja, a pekingi kacsa ugye az, aminek minden. Ez a izébe volt a, nem tudom melyik előadásban volt, hogy a kínai étteremben hogyan főznek, hogy minden, ami mozog, az hús, a többi pedig körítés. Ja, igen. Oké, figyelj ide, itt hallasz? Mi ez van? jó volt, ne szemétkedjél. Hallgatja, leessék a székről? Vigyázz, a alabárdot viszik mögötted. Halló? Halló? Mi figyelünk itt. Nem tudunk segíteni rajtad, jó? Még ha belesárgulunk, akkor sem. Hát igen, nem, hogy az a kérésünk, hogy minden legyen 100 forint nálatok, jó? És ne keressetek magyar pincét, mert nem kell nekik póló. És minket se keressetek többet, jó? Jó? Jó, megmondom a pincérnek, megmondom a pincérnek. 3-at számolunk, én is leteszem, meg ti is. Egyszerre, jó? 1, 2, 3! Letettük. Lali király, most leteszi a telefon. Lali király, Lali király, Lali király, Lali király. Lali király. Szépen Gyulán, itt beszélgenek már az emberek egymással, mert megszerették egymást. Itt vagyok, Gyulán! Hajrá, Gyula! Én nem vettem Hajrá, Gyulákok! Na és itt van egy ember, akire rápróbáltuk a kalodát, és mit mondjak, jól áll neki. Jó, milyen jól áll neked? Tényleg? Hát persze, hogy jól áll. Ő azért jött, mert ő úgy érzi, hogy ő alkalmas arra, hogy őt lovaggá üssük. Viszont nincs, aki ajánlja. Tehát akkor mondd el erényeidet. Hát erényeim. Ne határozottabban mondjad. Jó. Akkor dolgozok. Dolgozol. Az elég a dolgozás a lovagáütéshez? Nem. Akkor na mondjad még. Hőstettek? Hűséges vagyok a nejemhez. Hűséges a nejéhez. Elég ez a lovagáütéshez? Ne, a hülyéket nem ütünk lovaggá. Köszi, Boxi. Igen. Na mondjál még 2 érvet, vagy így maradsz. Gyerek. A kedves hallgatónak el kell, hogy mondjam, hogy az úr kalodában van. A kaloda a kisebbek kedvéért egy 3 lyukú berendezés, ahol a nyaka középet jön ki, és a 2 karja kicsit távolabb, a 2 keze látszik. Ha majd adunk a kezébe egy vastagabb botot, akkor majd nem fogja tudni kihúzni a kezét. Na most akkor mondjál még hőstettet. Mindig a slágerrádiót hallgatom, éjjel-nappal. Elége az a lovagáütéshez, ha mindig a slágerrádiót hallgatja. Húha. Na, azt mondták igen. Várjál, nem, még ne üssük lovaggá. Hát én le akartam verni a fejét. Nem, most jön haragatja, aki elmondja, hogy ennek ellenére miért nem ütjük lovaggá. Ja. Azért nem ütjük lovaggá, mert utolsó érvként hozta fel, hogy a slágerrádiót hallgatja. Neki első a felesége, és ráadásul hűséges hozzá. Hányszor vagy hűséges hozzá? Számot mondjál. Naponta vagy hetente? 246.597. Tudtam, hogy ezt fogod mondani. Minden hazug ember ezt a számot mondja. Igen. Ezt nyalják be. Pontosan ezt olvasták a könyvekben. Igen. És mit teszel jót a feleséggel? És hányszor egy héten? 3-szor legalább. Ezt szokták mondani, mert a napi statisztikában az van, hogy egy magyar ember maximum 3-szor tesz jót a feleségével. Naponta. Jaj, ne. Nagyképű. Hazudós vagy. Nem tapogatjuk az elítéltet. Fú. Maga a processzre már. Oké, ennyi? Akarsz még mondani, haragatja nem akarok többet mondani róla, mert mondom, utolsó érvként hozta fel. Akkor és ezzel szívatja most elmondja,
hogy miért érdemli meg a lovaggáütést. Királyom, önként vállalta a vallatást. Mielőtt még nem lett lovag, már kalodába zárta a fejét. Hogy igazságtalan voltam? Miről van szó? Miről? Előbb a legnagyobb terheket mondta el, ami sújtja lelkét. Dolgozik. Ja, igen. Feleség. Nehogy azt mondjátok már, hogy ezek mind az élvezet kategóriába tartoznak. Tehát elmondott 2 negatív terhet, és utána mondta, hogy a slágerrádiót hallgatja, mert ezzel tudja életét fenntartani, kompenzálni. Őt lovaggá kell ütni. Igen vagy nem? Ez a véleményem. Ítéletet mondok. Én Lali király. Meg ő itt a kalodában. Így együtt vagyunk. Arra gondoltam, hogy ez a szívatya által mondott 3 mondat közül 2 értékelhető. És pedig igazad van. Hiszen te azt mondtad, hogy hőstettet hajt, nem mondtad, hogy hőstettet hajtasz végre, azt mondtad, dolgozol. Így van. Azzal, hogy dolgozol, és még eközben a feleségednek is örömet szerzel, 2 hőstettet hajtasz végre. Így igaz. De ez a 2 hőstett, ha egymás mellé kerül, összeszorzódik. Igaz? Így van. És 2 hőstettel szer 2 hőstett, az már 4 hőstett. Plusz a slágerrádió természetesen. A slágerrádió az meg 5-szörös szorzó. Plusz áfa. Akkor az 20, és annak az áfája 25%-os. Akkor az nagyon sok. 5. Akkor 25. Tehát neked 25 érved van arra, hogy én tégedet megpróbáljalak lovaggá ütni. Nem tudom, ki lát rosszabbul, szívatya vagy én, de én most bal kézzel téged. Nem kéne. Várjál, hol választod el a hajad? Én nem rosszul látok, nem látok, mert pont a szemembe világít. Egy kicsit hátul megborotváljam. Mondom, jó? Jobbra, királyom, jobbra. Várjál, behúny szemmel üssen. Jó, ez egy jó ötlet. Na. Haragatja, korrigálja, ha elrontanék valamit. Behúny szemmel ütök. Először csak üss egyet, jó? Jó? Hátrébb egy kicsit. Jó. Még hátrébb. Jaj. Most egy nagyot. Igen! Lovag már? Igen, már lovag, nagyon lovag. Ezen elé, Lali király. Behúny szemmel. Téged. Mi a neved? Zoli. Miért pont Zoli? Hűha, vissza kell vonnom. Zolikat nem ütünk lovaggá. Dehogy nem, 13-áig volt az Zolira tilalom. Én, Lali király, téged ezennel lovaggá ütlek, kezet foghatsz velem. Ja, másik kézzel is fogjunk kezet. Most mind a 2 kezedbe teszek egy Lali aranyat, és ha ki tudod húzni, akkor a tiéd. A bocsánat, az a hulladék. Oké, viheted a kalodát is. Menj Isten hírével. Elköszönt a király. Elbocsájt téged Isten hírével. Lali király. Lali király. Lali király. Lali király. Hajrá, gyulákok! Ezt hazaviszem. Ez nagyon jó volt. Kedves népem itt, és kedves népem a hangszórók előtt otthon, vagy fejhallgatók 2 végén, vagy esetleg a szomszédban, ahol baromi hangosan szól a rádió. Felhívom a vőlegény figyelmét, hogy egy bajusza leesett. Ja nem, megvan, az festett bajusz, jó van. Úgy tűnik, hogy kérésünkre, illetve nem kérésünkre, hanem kihasználva a lehetőséget, felbukkant itt egy ifjú pár. Hoppmester megint előjött, mert megint valami rigmust faragott, megőrülök tőle. Itt a mennyasszonyunk, meg vőlegénye Németh Gyulából, Schneider Fánika ő, s Szepi, ki most ugrott ki a csuhából. Nem akarják ők az időt nyugodtan kivárni, kérdésük, hol lehet egy nászéjszakát csinálni. Hol lehetne megválni Intől meg Gatyától, távol lenni a közönség oly népes hadától. Ha ezt demonstrálni itt és most lehetne, ehhez az ifjú pár egy nagy tapsot szeretne. Jól néznek ki? Hölgyeim és uraim, kedves népem, kedves haragatya,
Melyik tetszik jobban, a vőlegény vagy a mennyasszony? Most speciál nekem a mennyasszony tetszik. A vőlegény, hogy úgy mondjam, Maradj csak. majdnem most tűsziben van, igaz? Ja, igen. Tehát ez egy ilyen német öltözék. A vőlegény az német? Osztrák. Beszélsz magyarul? Nem nagyon sok. Ein bisschen? Ein bisschen auf alle Fälle, ja. Értettétek, mit mondod? Azt se, amit te. Nem, mint Ja. Perfekt semmit. Azért jöttetek-e, hogy én megítéljem, hogy egyáltalán érdemese nektek összeházasodni? Igen, hogy áldásod ad a házasságunkra. Hát nem vagyok én pap. Hát de megkérnék fel. És maximum hozzá tudok járulni. Járulj hozzá. Járj. Na akkor vizsgáljuk meg a helyzetet, jó. Igaz? Tehát először is nézzük a külformát, külcsínt. Jó, rendben. A jelenlevő embereket kérdezem meg, és ez közfelkiáltással döntik el, hogy kinézetre a vőlegény, aki ugye kékszemű, festett bajszú, osztrák. és a mennyasszony, aki egy félfeje alacsonyabb, mint ő, aki szőke, és szintén kékszemű, és szép, összeillenek-e? Fele más volt a válasz. Legyen igen, jó? Mondják még azt, hogy ja. Ellenpróba. Igen, ja vagy nein. 1, 2, 3. Ja. Sajnos megpecsételődött első fokon. Első feltétel. Na most nézzük a vőlegény termetét. Igen. Mit tudunk mondani a vőlegény? Én úgy látom, hogy nátszálkarcsú fiatalember. Igen. Schneidig, hogy úgy oroszul is mondjak egy-két szót. Tüchtig, hogy szintén oroszul is mondjunk még egy-két szót, hogy ez japán volt? Tüchtig. Te szivatja, mit tudnál mondani a termetéről? Fasz a gyerek. Helyi folklór, azt majd külön elemezzük, ahogy ami szükséges a házassághoz. Tehát eszköz. A vőlegény termetileg alkalmas-e a házasságra? Igen, közfelkiáltása. Persze, igen. A mennyasszony, amolyan bögyös, faros magyar... Igen! Jó, bocsánat csak. Korai volt, elnézést. Amolyan nagyon csinos, szintén egyébként ez német népviselet, vagy... Igen. Nagyon szép népviselet, mindenütt ki van emelve, aminek kell, bár a combját nem látom. Kíváncsiak vagyunk-e a combjára a mennyasszonynak? Ja! Ilyen hangos kórus ilyen kórus még nem hallottam. Ez csak egy beugrató kérdés volt. A mennyasszony termetére tekintve tehát alkalmas-e a házasságra? Na, áttérünk a külcsínről a belbecsre. Hát, uram király, van egy kis probléma, a fiatal házasok, vagy házasulandók, ugye, igen. Egy dolgot elfelejtettek, az rendben? Mit felejtettek el? Mit felejtettek el? Na, mit felejtettek el? Hát az első éjszaka jogát, ami kié, urunk királyáé, igen? Igen. Ez jog vagy kötelesség? Ez kötelesség. Hát joga. Hogy mit csináljon? Igen, ennyi. Hát éljen Lali király. Hát igen, éljen, de figyelj, uram királyom, elvárja a nép tőled, hogy személyes példával a jogaidat igazoljad, mert ha a saját jogodat nem igazolod, mit ér a nép joga? De szépet beszéltél. Olyan, ez gyönyörű egy volt. büdös szót nem értettem. Így van. Nagyon szép volt. És demagóg is volt. Ma el tudod mondani még egyszer? Igen. Nem. A te jogod, a nép joga! Nem értem én sem. Királyom, haragatja azt szerette volna mondani, hogy helyzet van. Csináld meg a mennyasszony, na most mit csináld és kész. Szerencsétlenről vedd le a terhet. Megkérdezem a jelenlevőket. Még mindig nem értem. Megkérdezem a jelenlevő hátulálló embereket. Éljen el Lali király az első éjszaka jogával. Kereplő duda a fügy. Éljen Lali király. Éljen. Most bajban vagy, öreg. Király, mit vannak ellendrukkerek is. Persze. Hát kipróbálom a mondod, aki nemet. Ugye ne éljen Lali király az első éjszaka jogával? Igen. Nincs ellenzék. Nincs. Készfeltétel. Tegye fel a kezét, aki nem akarja. Oké, tegye fel a kezét, aki beugrana helyettem. Jó, itt van 600, jó, ezt értem. Nem, én azt hiszem, hogy ez kötelességem. Igen. Hogyha az én népem ezt kívánja,
A nép előtt meg kell Légy hajolni. szíves, a vőlegénnyel beszélgess, és mondd neki németül, hogy nem haragszol, de... Entschuldigung bitte. Ezen át kell esned. Kleine Spitzni. Ein Stück, please. Az első éjszaka lehet, hogy én kihozok belőled valamit, amit a te vőlegényed soha nem fog. Nem hiszem. A bizalom. Nagyon kis pikás nézés volt ez. Engedd el azt az embert, mert menned kell velem ide a baldainos ágyra. Az embert fogjátok meg, mert utánunk jön. Fordítsad le neki, hogy pihenhet egy kicsit a király székében. Nem szeretném, hogyha a világítás esetleg lebuktatna minket. Engedjétek el. Igen. Mi a keresztneved? Mónika. Mónika. Fáni. Schneider Fáni Mónika. Akkor kedves Móni, gyere ide. Szia Gyere ide Móni. szépen az ágy Szia mögé. király. Egy kis fényt le. Ne féljél, nem fog fájni. Nyugi. Üljél nyugodtan. Majd királybácsi megcsinál. Királyom, az előjátékot ki ne hagyd. Azaz. Bemelegítek. Királyom, tempóra figyelj. Kicsit bemelegítek, nyugi. Lehet drukkolni is, ha úgy gondoljátok, hogy gyenge a király. Korona most nem kell. Király levette a koronát. Nem mozdulj. Kész, puszi. Ó. Nyam, nyam. Ó, Istenem, De királyom. Ezt a... Jaj. A rádióhallgatók nem látják, hogy itt egy paraván mögül Hoppá! lehet látni, ahol éppen kijött a fátyol. Igen. Bocsánat, mondját. Fogd a vőlegényt, ő is nézi. Tetszik, mi? Tetszik, Schöne panoráma. Közönségnek tetszik, amit lát? Ó, de gyönyörű lába van. Haragatja, mondd a rádióhallgatóknak, hogy mit látsz onni. Most megnyújtodom. Uram, királyom lassan letolja azt, amit le kell tolni. Ne csípőizület. A trón fölötti rész. Mozgás jön. Uram, királyom, enyhe csípőmozgással Nyugi. megpróbálja leküldeni a nadrágot magáról. Uram, királyom, ki kell gombolni, csak akkor tudod letolni. Magam sem csinálnám különből. Egy zenét, ha egy kicsit hallanám jobban, az jobb lenne. Ezt a filmet már láttam, gyerekek. Lírai jelenet következik. Kicsit remeg a mennyasszony, benn maradt a Bibi, úgy látszik. Aj, is. Megdőlt a hölgy, megdőlt a hölgy. Ez körülbelül a verebek csinálják. Jó esett. Ez a Most verések. jön ki. Ez a misszionárius póz, igen. Uram, királyom, Fekvőtámasz. tökös fekvőtámaszokat nyom, te nem látok valamit, hogy hogy kiállna belőle valami. Már nem áll ki belőle semmi. Várjál, ez a kukac a brék mozdulatban, látod? Igen. Helycsere, ha jól láttam. Ne, úgy milyen helycsere? Hoppá! Ügyes kézi munka következik. Ez a... Így maradsz. Kétfejű. Harapos. Ez a fürge ujjak, és ez a divatból van. Most megcsókolom és megtekerem. Érted? A király szédül. Neked is jó. Csak neked jó. Királyom. Király vagy. Istenem. Jó. A végéhez közeledtünk. Ha tetszett. Meg voltak Kleine Spritznél is. Jönne egy német, aki lefordítaná, hogy tetszett a férj előtt. A király megjelenik a mennyasszonnyal. Csapdoltan. Ez a nő alkalmas. Menjetek, adok egy lali aranyat, soha többet ne gyere vissza, mert fáradt vagyok. Kedves népem, én nekem már több szavam itt nincs Gyulán, mert több első éjszaka jogával nem tudok élni. Menjetek békével, a mai audiencia véget ért.
Lali király most visszavonul haragatyával és szívatyával, hogy felkészüljön a következő audienciára. A Sláger Rádióban. Addig írásban is kérhetsz segítséget a www.slagerradio.hu homepage-en. A Lali király linken. Vagy üzenhetsz a 0630 3 milliós telefonszámon.